hogy nyugodtan egy kicsit keményebben meg lehet fogni, ha szórakozna. Ugye aranyoska, csak úgy kis olyan fiú, mint a Szürike is, látod. De amúgy nincs, semmi exkluzív dolog nincs vele. Csak bébikék. Úgy nyugodtan. Fannika ügyes. Vezeti most már a második csikót, igen. Meg a pályán is volt, úgyhogy jó, bedobtuk a mélyvízbe, de ügyesen el van, ő Sanyinak az ismerőse Paksról. Isten tartsa meg a szokását, jöjjön. Ha fütyülök, megállunk lépést. Mi van, migránsok vagytok? Úgy jöttök itt ki az erdőből. Hál' Istennek, az a kettő is meg lesz körmölve. Trott! Nehogy elaludjatok! Sanyikám, szólj, ha nem bírod, átveszem. Jó? Hallasz? Jó. Nem sokat megyünk, de mégis minden nap egy kicsit, aztán... Úgy, Kata, úgy irányítsd őt egy kicsit, mint a... Egy kicsit arrébb megy a Sanyi egy méterrel, fél méterrel, de jobban azért odafigyelni. Ugyan félig, meddig majdnem magától. Már ott tartanak. Jó, Sanyi, próbálj egy picikét hosszabbra, a Kata meg próbálja önállósítani magát egy picikét. Valamelyik nap is úgy csináltam, hogy még hosszabb engedheted, Sanyi, a jobb kezeddel fogj. Úgy, de azért készen létben legyél, hogyha szórakozna. Még enged kicsit hosszabbra. Jó. Úgy, nagyon jó. Ez az, érezze a kis reakciókat jobbra-balra. Tökéletes volt, Kata, az a... Időzítés. Ha valami jó, tudod, hogy megdicsérlek. Különben sokkal aranyosabb, mint tegnap előtt. Vagy tegnap. Sokkal aranyosabb, esküszöm neked. Sanyi, próbáld aránylag hosszan kijönni, de azért ott legyél biztonságban. Én úgy szoktam. Kik? Az összes lopó. Nagyon szép ez a csődör. Sanyi, engedd őt hosszabbra. Tehát a jobb kezeddel is menj a száron végig, azaz, úgy valahogy. És nyugodtan gyere arrébb tőle, a Kata ugye kicsit vigye kifele. Persze, hogy nem megy. Mit, hogyan? És hogy próbálj, hogy fogod is, de mégis egy kicsit önállóan, azaz. Úgy, tökéletes. Fönt a lovas, ott irányítgassa. Mégis ott vagyunk, ha történik valami, azért csak megcsípjük, de sokkal aranyosabb, mint tegnap. Hát tegnap sem volt semmi, egyszer úgy megpróbálkozott, azt katasztrófa nem volt ott se. Vagyunk itt annyian, hallod, dolgos kezek. De nem az, ha ambíció van, egy kicsit megkapjuk magunkat, az meg hát pikpuf meg vagyunk. Sanyikám, két kört kéne még, de egy próbát hosszúra engedni. Ha megvagytok, indulhatunk. Trott! Aránylag hosszúra, de azért ott legyél biztonságban. Nem látni rajta, hogy most akarna. Engedd hosszabbra egy kicsit, és gyere te beljebb, Sanyi. De minél beljebb vagy, annál kevesebbet mész. Ennél jobban ne engedd ki. Ha így menne, ez nagyon jó. Csak ne engedd, hogy szórakozzon ott a longgyal. Jó, 286-os kis egyik szerelmem. Szerintem ilyen szépen még nem ment, mint ma. Amúgy se volt ő ízé, csak úgy kakaskodott, inkább így mondanám. Fütyülök, megállunk, hogy ne zavarjuk meg azokat ott. És próbálja önállósítani magát. Jók vagyunk, gyerekek, séta. Most már csak séta, még a Fannika kell nekem. Úgy játszon a Kata vele, irányítgassa.
Most megdicsérem a katát, mert ügyes volt. Ha ügyes, mindig megdicsérem. Még a Labin is az volt. Fannikám, ezt tudom mutatni. Fanni, menj be balra, itt. Bal. Reagál, nagyon jó. Úgy, Sanyi, úgy készenlétbe is legyél, de mégis maga. Itt fordulunk itt ki. Bocsánat, előre szoktam. Meg engem is mondják a utat, az utolsó pillanatban szólnak a legszarabb. És megyünk arra. Így van, kitalálta. Fannit megtartjuk, Sanyikám, úgy néz ki. Hát, van nálam egy üres kis szobácska. Hopp! Hallod, van egy kis üres szobácska, de én nem hiszem, hogy mernék a Fannival egy házban lenni kettetben. Mondjuk van egy szoba, ami zárható aránylag. Hát, ez az. Érti? Tessék? Nem. Nem. Ez az utolsó séta istállal előtt csináljunk egy becsapósat, és még ilyen szépen nem ment. Ja, de most egy másik lesz a hókásnak. Tudom, perc, ott a megcsípi. Hát a hókás az elkap mindent. Fannika, megyünk, az istálló előtt ugyanúgy megkerüljük balra azt a tócsát, és te maradsz még itt. És a becsapós után a Pejko... Igen, egy ilyen becsapós csinál, de tudja már Fanni. Hogy? Tudja már. Nem. Hát jobbra mész, hogy balra tudj megkerülni. Így van. Balra megkerüled a jeget. Kész. Konkúros saj, tud ez mindent. Úgy, úgy. És következőbe hazamentek, és Katán meg vagy dicsérve. Szerintem ma már ne is csinálj semmit. Komolyan mondom, ez a Labika se volt rossz, ez se. De majdnem, hogy nem ment. Most nem izét. Mit mondanék? Dolgozz csak azonnal. Ha még az kell, hogy mondd, hogy ne dolgozz. Hát mindennapos tanka. Ha még az kéne. Oké, mehettek haza, te maradj ott. Hopp. Jó van, na. Megijedt tőlem most. Jó, napozott a napocskán, álljon meg. Figyeljetek, kinogorjon valami sárkány. Peti, nincs most itt, nincs mitől annyira megijed. Az meg, az biztos, hogy akkor jön ki, hallod. Esküszöm neked. Meglátják a lovak vége. Szupik vagytok. Sanya, leszállunk, főszállunk. Katám, most megdicsérlek. Nem, mondom, hogy nem szoktalak. De nem, pont akkor kapott egy pit, de nem szemétkedett ma, na. Nem is szemétkedik, hát kicsi bébi, játékos kis babák ők. Babák. Jó, oké, kész. Köszönöm, elvégezni. Jövünk, hókás. Ajde. Eszedben a jusson óra bérbe lovagón itt nálam. Mert lecsalom. Ha így kezded, akkor 10 perce jussz lovon, na? De ha te fizetsz, akkor már negyedik órája lóát, hogy koptatod a lovacát. A gyönyörű kis tavitád, én is kibotálják neki. Nagyon szép. Jó van, drágám, még jön egy hókás.